Sziasztok, Bata Mária vagyok. Köszöntelek benneteket, és örülök, hogy együtt lehetünk veletek, és van egy nagyon kedves vendégem, akivel úgy gondoltuk, hogy nagyon fontos dolgot fogunk ma vitatni, beszélgetni, ki, hogy ki mire fogja érezni, de én nagyon hiszem, hogy ez nagyon tanulságos lesz mindannyiunknak, és nem csikázlak benneteket, Pávai Robi. Szia, Robi! Sziasztok! Szia, Marika! Áldás békesség nektek! Igen, hetek óta beszélgetünk, meg főleg most a napokban a szentség és a bűnnek a dolgairól, ami nagyon fontos szerintem a kegyelem üzenetén belül, úgyhogy ezekről fogunk beszélgetni, és hiszem, hogy nagyon-nagyon építő lesz mindenkinek. Főleg mivel a mi gyülekezetünkben is egy aktuális dolog lett, bizonyos okok miatt, úgyhogy ezeket majd elmondjuk. Igen, azt hiszem, hogy azért is jött ez elő bennünk, mert az emberek általában azzal foglalkoznak, hogyha a kegyelmet hirdetjük, akkor ti most felszabadítjátok az embereket a bűnös életvitelre, a bűnös életre. Nem szabad erre gondolni. Én azt hiszem, hogy ezek leértékelik, ezek a mondatok, a keresztényeket, amikor arról beszélünk, hogy kegyelem. A kegyelem az azt jelenti, hogy valami alól fel vagyunk szabadulva. Valamiért ki lett fizetve az ár. Amen. És hát ugye ezt tudjuk, hogy mi az, ami ki lett fizetve. Jézus Krisztus a vére volt az ár, és a bűnért lett kifizetve, és nekünk eszünk ágában nincs bűnben élni. Akkor, amikor nem voltunk hívő emberek, és még a bűnben éltünk, és abszolút nem volt fontos számunkra. Észre se vettük, hogy mi mindennel vagyunk megkötözve. Mert a világban éltünk, a világnak a normái szerint éltünk. És miután megismertük Jézus Krisztus útját, ezt a kegyelem útját, azóta mi új emberek lettünk. És hogyan él egy új ember? Hát ez nem bűnben él. Annak nem is az a vágya, hogy bűnben éljen, hanem pontosan az a vágya, hogy a testi bűnöket, ugye az új ember nyilván azt jelenti, hogy a szellemben új emberek vagyunk, lehullott a lepel rólunk, világosságban vagyunk, látjuk már a bűnt. Mert amíg meg voltunk kötözve, addig jönni kellett valakinek, aki felold bennünket ezekből a kötelékekből. Ki kellett bennünket szabadítani. Nem tudom, Robi, te ezt hogy látod? Így van. Így van. A Róma levél is említi, hogy egykor ugye a bűnnek a hatalma alatt voltatok, múlt idő, és kihozott minket Isten. Tehát azáltal, hogy elfogadtuk a megváltást, minket kiemelt a bűnös természet alól, az óemberi természet alól, és ugye más helyen is írja az ige, ugye, hogy Isten országát nem öröklik ugye a paráznák, a lopók, az igazságtalanok, a tolvajok, a hazugok, és sokszor a keresztényekre ráhúzzák ezeket a jelzőket, mert hát a hívők is követnek el ilyen dolgokat, de aztán azt mondja az igébe Pál, hogy ilyenek voltatok némelyek, de aztán meglettetek szentelve, meglettetek mosva, és meg is igazultatok az Úr Jézus neve és a Szellem által. Tehát éles különbség van a között, egy hívő bűnt követel, meg egy hitetlen, Isten minket nem nevez többé úgy, hogy mi bűn alatt vagyunk. Testbe követünk el vétket, de teljesen más, amikor azt mondja az Isten a hívőre, hogy te a bűnnek a hatalma alól felszabadultál. Ez így van. De ez nem engedély a bűnre is, és tényleg erről kell szót ejteni, hogy a testünket azt hogyan lehet úgymond rendbe rakni. Mikor azt mondják, hogy ti miért nem beszéltek a bűnről? Hát azért, mert mi Jézusról szeretünk beszélni. Mert mi ennyire egyszerű. Én nem akarok már az ördögnek a dolgaival foglalkozni, és én azt gondolom, hogy te sem, Robi, mert nem nekünk, nem az a fontos, hogy a bűn, mi a bűn, és mit kell elhagyni. Azért, mert az emberek nem tudnak önmaguktól megszabadulni, le vannak kötözve, le vannak láncolva, képtelenség. Ahhoz kell egy szentség. És ez a szentség maga az Úr Jézus, aki eljött, aki maga a szeretet. Mikor beköltözött az életünkbe, mi új emberré váltunk. Kisöprödött belőle a bűn, az óemberrel együtt eltűnt. Elment. Így nincs is miről beszélnem. A test, ugye, hogy te is mondtad az előbb, nincs a testünk újjászületve, a testünk még mindig kíván, a testünknek vannak vágyai. De mi már belülről látjuk. Most már a szeretet oldaláról látjuk a bűnt. És mivel a szeretet elítéli a bűnt, elutasítja a bűnt, így mi már ugyanígy kell, hogy éljünk. Tehát mi már hívő életet élünk, mi keresztény életet élünk. És a testünket folyamatosan ugye, utasítjuk vissza. A szeretet, ami bennünk él, utasítjuk vissza a bűnt az életünkből. Tehát ott van bennünk a szentség, maga a szeretet. Igen. Bennünk él, a szentség velünk van, és mi ebből kifolyólag már megítéljük, és gyűlöljük a bűnt, mert csak a szeretet. Nem én teszem, mert ha én meg tudnám tenni, akkor nem kellene az Úr Jézus. Ha én meg tudtam volna magamat váltani, akkor Jézusnak nem kellett volna keresni.
Ha én a cselekedeteimmel, mert én most megfeszítem magamat, és innentől kezdve én már kifelé látszott, hogy jó fogok viselkedni, az korán sem jelenti azt, hogy én nem vagyok képmutató. Igenis az vagyok, mert én belülről lehet, hogy téged úgy gyűlöllek, és annyira haragszom rád, és eleve ezek már a bűn dolgai. Igen, ugye, mert harag, ott van bennem a harag. Haragudjatok, ugye mondja Jézus, de ne vétkezzetek. Közben nem vétkezem természetesen, hanem egy hatalmas képmutatás van bennem, mert tele vagyok indulattal felé, tele vagyok gyűlölettel. Mutass nekem egyetlen olyan embert, aki nem így éli meg, ha például mondjuk rálépnek a tyúk szemére, vagy valamivel megbántják. Igen, így éljük meg. Mondtam is ezt a gyülekezetnek, hogy ne kategorizáljátok a bűnöket, mert a Jézus a belső bűnöket jobban gyűlöli, mint a külsőt. Például a paráznanőt nem ítélte meg, de amikor a Simon például ugye ítélkezett a nő fölött, hogy nőzd uram, miféle asszony ez, azért Jézus nem a nőt fette meg, pedig meg lehetett volna. Lehet, hogy javába pont egy paráznaság közepén kapták el, és hozták Jézus elé, tehát még úgymond nem is jött ki a bűnből, benne volt a folyamatban, és úgy jött Jézushoz, szennyesen és mocskosan, és mégis a farizeusokat, a képmutatást ítélte el Jézus, és azt mondja, hogy haraggal nézte el őket. Tehát szerintem valóban így, vagy nem azt kell nézni, hogy most mit tudom én, Teréz anyának kevesebb bűne volt, mint Adolf Hitlernek, vagy a Bata Marikának kevesebb van, mint mondjuk Pál apostolnak, hanem egyszerűen azt, hogy inkább a kiutat keresni, hogy mindenkinek Jézusra van szükség, és valóban nem a saját erőfeszítésünkből megfogadom, hogy jó leszek, megfogadom, hogy egy hétig nem dohányzom, nem ebből fogok kijönni, hanem Jézus a szentség nem egy dolog, nem egy tevékenység, hanem egy személy, és ha nekem kapcsolatom van ezzel a személlyel, akkor ki fogok jönni belőle. Így van. Ugye érdekes, amit mondtál az előbb, hogy ki osztályoztat, körülbelül ugye embereket hoztál elő, hogy én, vagy pedig a Pál apostolnak, melyikünknek van nagyobb bűne. Tudod, ezt csak egyen tudja megállapítani. Egyedül az Úr az, aki a szíveket vizsgálja. Mi azt nézzük, ami a látható. Mi abszolút nem tudjuk, hogy Pál apostol mikkel viaskodott. Abszolút nem tudják az emberek, hogy én például mivel viaskodom belülről, ugye, mert lehet, hogy kifelé az nem jön ki, de az Úr azt tudja. Igen. Ő a szívek vizsgálója. Ő tudja azt, hogy nekem mikor érkezett el az az idő, amikor rá tud világítani. Én nagyon súlyos problémának tartom azt a keresztény életbe, hogy megfeledkeznek a Szent Szellemről. Hogy elfelejtik azt, hogy a Szent Szellem az, akit maga Jézus elküldött. Jönnek a keresztények azzal a szöveggel, hogy az Úr Jézus azt mondta amikor itt volt a földön, azt mondta a hegyi beszédben, azt mondta itt, azt mondta ott. Ne felejtsük el, hogy az Úr Jézus még nem beszélhetett arról az időszakról, amiről már Pálék beszélhetnek. Nem tehette meg pontosan azért, mert nem feszítette volna meg a világ ura, ugye? Tehát ha ő teljesen tisztában lett volna vele, hogy valóban kicsoda, holott részint benne volt, tisztában volt, de az ördög nagyon szereti az összekavarást. Nagyon szereti azt, amikor össze lehet zavarni. Keresztényeket is rendkívül össze tudja zavarni. Megpróbálja az embereket, a keresztényeket is még mindig a bűn alá nyomni, alárekeszteni a törvény alá. Igen. Megpróbálják még mindig kavar, mert nézd meg az Ószövetséget, Új Szövetséget össze-vissza kavarja. Maradva a bűnnél. Amikor bűnben él valaki, akkor az nem is akarja elhagyni. Tehát, hogyha úgy mondom, hogyha nem hívő, el sem akarja hagyni, mert nem ismeri föl. De amikor jön a szeretet, amikor már Isten bennem él, akkor én már az ő akaratát keresem, mert ott van a Szent Szellem. Bennem van a Szent Szellem, és a Szent Szellem mint egy reflektor rám világít, és megvilágítja, én ebben a világosságban látom, hogy ez most nem volt jó. Aha. Nem és ráadásul növekszik ez a világosság, tehát a hívő is egyre jobban rájön az életé, amiről például nem tudta, hogy vétek az. De ezt is az Úr leplezi le. Igen, megítélem, abban a pillanatban megítélem, hogy ez bűn. Megítélem azt, hogy én most szeretetlen voltam valakivel kapcsolatosan, én onnantól kezdve rájövök, hogy az nem kedves Istennek, ő ennek egyáltalán nem örül, és akkor én látom az Isten szemével, a szeretet szemével látom, hogy az nem jó, az nem szentség, az nem tisztaság, hanem az rossz. Tehát minden hívő keresztényre én merem állítani, lehet, hogy egyikünk lassabban fejlődik, a másikunk gyorsabban, de mikor azt mondják a hívőkre, hogy te dohányzol, te nem dohányzol, nem jobb ember az, aki nem dohányzik azért, mert nem dohányzik. Ja.
És nem rosszabb ember az az ember, aki dohányzik, ugye, és akkor arra rögtön rányomjuk azt, hogy te mekkora bűnben élsz. Éppen minap beszélgettem valakivel, akinek azt mondtam, hogy figyelj, hogyha mi nekünk keresztényeknek elkezdene nőni az órunk, mint Pinocchio bűneinktől, már lehet, hogy hetente amputálták volna 10-szer az órunkat, mert nem tudnánk hordani. Tehát nem mondhatjuk, ugye? Tehát nagyon jó hasonlat. Nem mondhatjuk azt senkire sem, hogy te bűnben élsz. Azért nem, mert nem él bűnben. Vagy nagy fejjel jönnénk a gyülekezetbe. Hány na mondjuk, be se férne az ajtóm. Tehát mindenkinek megvan a maga viaskodása és nehézsége, de ott van a Szent Szellem. Ő a szentségre hívott el bennünket, és mi benne vagyunk ebbe a szentségbe. Ez a szentség az Atyaisten tisztasága. És mivel az Atyaisten tiszta, és a szellemem tiszta, én szentségbe élek. Halleluja. Én szent vagyok, én tökéletes vagyok, én tiszta vagyok. Noha ott a testem, hát amit meg kell zabolázni, ugye, amit meg kell fékezni. De hogyan? Úgy, hogy rád olvasom? Robi, innentől változz meg, innentől ne éljél már bűnbe, mert nem vagy kedves Istennek. Ilyet nem mondhatok, mert ez hazugság lenne. Na és már bűnbe vagyok, mert támadják meg ugye a kegyelmet, hogy hát mi túl sokat beszélünk arról, hogy nem baj az, szeretet van, halleluja. Egyáltalán nem mondjuk, hogy nem baj. Én még nem hallottam kegyelemtanító szájából. Én most nem univerzalistákról beszélek, de én nem hallottam egyetlen egy keresztény testvérem szájából se, hogy nem baj, ha bűnözöl, nyugodtan csináld, Isten úgyse büntet meg. Honnan szedik ezt? Így van. Egyébként el kell mondjam, itt most tényleg mikor készültünk erre, hogy most följött bennem, hogy azért kicsit mondjuk beszéljük a gyülekezetünkről is, hogy itt is följöttek mostanság ilyen problémák, nem mint a régen nem lettek volna, most nem akarom ecsetelni a nethallgatóságnak, vagy országvilágnak, de bizony azért vannak itt is problémák a gyülekezetekben, meg a sajátomban is, és elkezdtem prédikálni a szent életvitelt, de nem úgy, mint rég, hanem a kegyelem vonalán belül. Azért Pál apostol, hogyha végignézzük az egész új szövetséget, és majdnem az egészet ő írta, majdnem, rengeteg figyelmeztetést ad például arról, hogy ne uralkodjon a bűn a mi testünkbe, ne engedjük. Akkor tudom, hogy most följön a hallgatóságba ugye olyan kérdések, hogy de mi a helyzet azokkal az igékkel, hogy Isten haragja marad rajta, Isten megbünteti a bűnt, megítéli Isten a paráznákat, és ezt hívőknek írja az ige, hogy mi van ezekkel, és hogy ugye megvádolnak minket, hogy a kegyelem tanítók csak a szép oldalt emelik ki, és sosem mutatják be Isten ítéletét például egy hívő parázna ellen, vagy azok ellen a tesók ellen, akik akármilyen bűnben élnek. De elmondom nektek, tesók, hogy a kegyelem vonalán belül van egy helyes tanítása a szentségnek, és amióta elkezdtem ezt prédikálni, itt is rend van a mi gyülekezetünkben is, és a testvérek elkezdték megérteni, és a üzenetnek most nem fogok itt tanítani, a lényege az volt, hogy ahogy Marika is mondta, nem nekünk kell szentül élni, de egy dolgot meg kell tenni mindenkinek. És ez az, hogy Jézusnak szánom oda magam. És itt jön be a kép, hogy nem magam erőlködök, hanem szükségem van a Szent Szellemre. És hogyha a Szent Szellemmel én összekapcsolódok, tehát egy lépés Jézus felé, akkor már szabad vagyok a bűntől. Viszont ha én a kísértés órájába nem fogom meg Jézus kezét, nem imádkozom, és nem kapcsolódok a Szent Szellemhez, hanem azt mondom, hogy jó van az úgy, kegyelem van, halleluja, Jézus él, halleluja, minden szép és rózsaszín, mehetek és vétkezhetek, mint az ördög, akkor egy lépést tettem a bűn felé, persze, hogy be fog engem is kebelezni, és már is nem vagyok a megszentelődés útján, és még egy hívő is bűnbe fog élni. Tehát tudom, mert elmondom nektek, hogy például itt a gyülekezetben is voltak olyanok, hogy házasságtörés, paráznaság, viszályok, leginkább ezek a bűnök, hogy viszálykodás, és bizony ilyenkor jöttek hozzám is a tesók, hogy pásztor, akkor most mi van ezzel? Tanítod a kegyelmet, és a testvér úgy gondolja, hogy bűnben élhet. Hát mondtam nekik, hogy testvéreim, mindenkinek szabad akarata van. A probléma az, hogy nem az, hogy nem tanulja meg a szent életet, mert ezt nem lehet megtanulni, hanem nem szánja oda magát Jézusnak. És szerintem most én ezt szeretném itt ebbe a rádiós adásba egy kicsit megerősíteni a tesókba, hogy a szent élet az nem egy ilyen görcsölő folyamat, hogy hol beleesek, hol kiesek belőle, hol bele, és akkor egész keresztény élet, amíg az Úr el nem jön, arról szól, hogy én ki-be esek a szentségbe, vagy a bűnbe, és akkor görcsöl egész életében a keresztény. Nem! Hanem meg kell érteni, hogy Jézushoz kell kapcsolódjak, és ahogy én kapcsolódok Jézushoz, például a kísértés órájában Jézus is imádkozott a Gecsemáné kertben. Nem azt mondta, hogy erőlködöm, hogy betartsam Isten akarat, hanem összekapcsolódott a nagyobb erővel.
És azt tette őt szenté, azt tette őt azzá, hogy a keresztet ki tudta bírni, hogy elviselje. Tehát meg kell érteni, hogy a Szent Szellem nélkül ez nem fog működni. De egy lépést mindenképp tenni kell az embernek ahhoz, hogy megnyissam magam a Szent Szellemnek. Hát ugye mondja is Pál, hogy a tagjaitokat adjátok át most a megigazulás fegyvereiül, és ne a bűnnek úgy, mint régen. Tehát a szabad döntésem van csak. De a minden mást Isten végez bennünk. És ezért könnyű a szent élet, mert csak oda kell Jézusnak adnom magam. Igen, úgy, ahogy mondtad, hogy a nagyobb erőnek kell. Én legalábbis arra törekszem, amikor bárhol is prédikálok, és látom a felszabadulást az emberekben, mert olyan görcsös megkötözöttségben vannak ez a bűnkérdése miatt, meg annyira szentek akarnak lenni, mert nem értik, hogy ők már azok. Ja. Mert a cselekedetekre fókuszálunk. Nem arra kell fókuszálni, hanem az Istenre kell fókuszálni, az Isten szeretetére, a nagyobb erőre, a nagy hatalomra. És amikor bemegyünk a hatalom alá, a szeretet alá, akkor az meg fogja ítélni a bűnt. Egyszerűen nem én, maga az a szeretet fogja megítélni. És már elmúlik a cselekedet. Nekem semmi más nem kell tennem, mint a hitemet kell gyakorolni, bemenni, hogy én igen hiszem, hogy én be tudok menni az Atya jelenlétébe. És én bemegyek oda, és minden lépésemet hitben teszem meg, örömmel teszem meg, imádom a szeretet Atyámat, és az Atya közeledni fog hozzám, és egyszerűen a bűnt egyszerűen tönkre teszi a szeretet. Tönkre fogja tenni, mert az Atya jelenlétében nem tud megélni. Igen, talán... Nem én igen, mert én az ő gyereke vagyok, én az ő megváltott gyereke vagyok, akit ő szeret. Én az ővé vagyok. És innentől kezdve, amikor ez a szeretet, megfürdök ebbe a szeretetbe, ez engem betölt, kijövök az Atya jelenlétéből, ez a szeretet ott van rajta. Ugye, mert az Atya szeretetét öltöttem ott magamra, kijövök, szembe találkozom a bűnnel, és egyszerűen ez a szeretet, ami kijön belőlem, ez le fogja győzni. Így van. Nem arra gondolsz, hogy vétkezzél rögtön. Nem fogok vétkezni, érted? Azért, mert túl vagyok csordulva a szeretettől. Folyik a fejemen, a lábamon, mindenhol ömlik belőlem. Talán itt van a pillanat, hogy elmondhatjuk a rádióhallgatóságnak, hogy a szentség az tulajdonképpen az, hogy benne vagyok Isten szeretetében. A szeretet maga a szent. Így van. Így van. Én önmagamban nem tudnák az lenni. Hát ezért volt szükségem Jézusra. Jézusnak meg se kellett volna halni, hogyha én meg tudtam volna tenni. Tehát szembe találkozok a bűnnel. Szembe találkozok egy olyan emberrel, akit én előtte nem kedveltem, nem örültem neki, de most rajtam van ez a szeretet, ugye, mert túl vagyok vele csordulva, meg vagyok fürödve a szeretetbe, és abban a pillanatban én ezt az embert már nem tudom a harag szemével látni, mert megsemmisült a harag, mert a harag is bűn. De én nem akarok már a bűnről beszélni. Én azt akarom, hogy a szeretetemmel, az, amit felöltöttem Istennel, ahogy Jézussal felöltöttem, én már azt akarom. Én nem a múltra akarok emlékezni. Én nem a tegnapra akarok emlékezni. Tehát én nem akarok emlékezni arra, hogy engem az az ember megbántott. Igen, és nem akarok haragudni rá. Szeretni akarom a hallgatóságnak, hogy itt, amiről Marika beszél, ezek nem ilyen érzések, ilyen majomszeretet, vagy ilyesmi, hogy jaj, most érzek valami libabőrzés, hanem ez valóban ez a szeretet, amikor én az Atyával vagyok, és közösségben, ez egy szellemi hatalom, ez egy erő is egyben, ami tényleg neki megy a bűnnek, és valóban egyszerűen ennek a jelenlétében megsemmisül a bűn. Nem tud megállni. Magam soha nem látom meg a bűnt. Nincs arra semmilyen törvény, ami megláttatta. Most gondoljunk bele, hogyha oda nyomok az orra alá meg nem tértenek egy világi embernek, mondjuk így, nem kedves szó, de ez van, ő nem keresztény, hanem még a világban él. Ugye azért mondjuk rájuk, hogy világi emberek. Oda nyom neki a mózesi törvényt, akkor ő abszolút nem fogja azt megérteni. Ez neki semmit nem fog mondani, csak haragra gerjed, mivel ugye a törvény haragot nemz. Igen, de neki semmit nem fog mondani. Őt ez nem fogja megváltoztatni. Ha oda nyomom a drága keresztény testvéremnek az óra alá a törvényt, oda fogom neki nyomni, akkor dühös lesz tőle. Egyszerűen, és jogosan lesz az, mert őt nem a törvény, már nem ítéli meg a törvény őt. Egyszerűen a szeretet törvénye,
az bele van nekünk vésve a szívünk táblájára. Ott van bent. És mi már onnan látjuk, a szívünkből látjuk a bűnt. És mi elítéljük a bűnt. Akkor, amikor én valakire megharagszom, én nem beszélek ilyenek, hogy paráznasság, mert nekem eszembe nem jut már ilyen, hogy én valaha is paráználkodjak. Nekem eszembe sem jut, hogy én a férjem mellé szerezzek magamnak valamit. Ezen én túl vagyok, én ezen már átmentem. Ne legyek megkísértve benne, hála az Úrnak, és hiszem, hogy nem is leszek. De vannak dolgok, amikben már felnövekedtünk, tehát a bűnt megláttam. Én bennem még mindig munkálkodik a harag. Viaskodom vele. Igen, bűn a harag. És azt mondják, hogy nem látják meg Isten országát. Addig, ameddig harag van bennem, nem láthatom meg az Isten országát. Mit jelent ez? Azt jelenti, ha én most meghalok, akkor én nem mehetek be az Isten országába. De bemehetek, mert az én számomra a vér adta meg. De addig, amíg, gondolj bele, Robi, hogy addig, amíg tombolsz a haragtól, tombolsz az indulattól, nem látod az Isten országát. Nem tudod meglátni. Ja. Nem tudod látni a szeretetet, ami maga az Isten ország. Ugyanaz, mint az ige a zsidó levélben, hogy akik nem járnak szentségbe, nem látják meg az Urat. Tehát ez itt a földön nem látjuk meg, igen. Nem az a mennyről szól. Persze, nem arról a csodálatos mennyei bolygóról szól, ahol mi készülünk menni. Hát figyelj, ki mehetne akkor? Melyik ember lenne az, aki bemehetne az Isten országába? Nagyon jó, hogy ezekről beszélünk, mert ezek olyan igék tényleg, amelyek akkora kárhoztatást okoznak, és talán most megint hallgatják a rádiós, vagy tehát akik hallgatják ezt majd, és fel fognak szabadulni alóla. Igen, nagyon hiszem. 2 Korintus 3.3 azt mondja, hogy akik felől nyilvánvaló, hogy Krisztusnak a mi szolgálatunk által szerzett levele vagytok, nem tintával, hanem az élő Isten szellemével van írva, nem kőtáblára, hanem a szívünk hústábláira. A szívünk hústáblájára van beleírva a szeretet. Ja, ez az egy törvényünk van. Egyetlen egy törvényünk van, a szeretet törvénye. Én enélkül sem Istent nem tudnám szeretni, sem azt az embert, aki engem megbántott. Szerintem most lehet, hogy fölmerül a hallgatóságban az, hogy jól van Marika és Robi, de ti kegyelem tanítók vagytok, és mindig azt hangsúlyozzátok, hogy el van a bűn törölve, de talán mondjuk el a hallgatóság, ez nem azt jelenti, hogy a bűn nem létezik. Máshogy kell ezt fölfogni. Hogy ne létezne? Hát az, hogy el van törölve a bűn, ami az emberek élete fölött, az nem azt jelenti, hogy mindenki életéből ki van törölve. Így van. Hát még a hívők testében is ott van, azt mondja Pál. Persze, a világban is bent van. Hát itt van a sátán, nézz körül. Ostobaság lenne azt mondani, hogy a bűn nem létezik. Hát hány parázna van, még a keresztények között is ott van. A paráznaság nem csak vagy a testi paráznaság, szellemi paráznaság. Ez ugyanolyan, mint az, hogy tudjuk, hogy Jézus a testébe fölvette a betegségeinket, de még mindig léteznek vírusok, baktériumok, kimutatható mikroszkóppal, hogy ezek létező dolgok. Tehát ezt meg kell érteni, ezek ilyen szellemi dolgok. Tehát amikor azt mondja az ige, hogy a bűn el van törölve, az egyszerűen azt jelenti, hogy Isten nem tulajdonítja, nem rója föl, nem ez alapján tekint már az emberre. De az nem azt jelenti, hogy a bűn nem létezik, és nem kell úgymond foglalkozni vele. Egyedül, ami igazán nagy hangsúly van fektetve az új szövetségbe, az a szeretet. Halleluja. A szeretet. Ott nem az van fektetve, hogy mert az más kérdés, hogy én kiragadom az igérből, mert bármit ki lehet ragadni. De az egyetlen dolog, amit Isten fontosnak tart, az pedig a szeretet. Én ő nélküle még szeretni sem tudok. Hústestbe, emberi természetbe, abban nagyon tudok szeretni. Ugye addig, ameddig te szeretsz engem. De a szellemem az állandóan szeret. Halleluja. Mert akkor, amikor valaki, ugye az előbb akartam mondani, hogy megbánt valaki. Mondjuk tegyük fel, ugye, hogy a Kispista Jóska megbánt, nem akarok emberi szemét mondani, Kispista Jóska megbánt engem valamiért, én megharagszom rá. A szeretet nem múlt el, de a harag felemelkedett, és addig, amíg tart a harag, addig a szeretet nem tud érvényre jutni. Ha elment a harag, már pedig a harag elmúlik, a szeretet nem múlik el, az fog előtérbe jönni. És akkor megbocsájtottam annak az embernek, és szeretni tudom. És mivel nincs ott a harag, én már a szeretet szemével fogom látni ezt az embert. Tehát a harag maga, a bűn eltávozik. El kell mennie, mert a szeretet előbb-utóbb, mint egy ilyen gejzír, fel fog törni. Mert ott van a Szent Szellem, és rá fog világítani, hogy szeresd őt. Hogy ezt az embert szeretned kell, mert én szeretem őt, én nem úgy látom, hogy te látod. Az atya nem dorgál meg azért, mert mi gyerekek összevesszünk, mert mi megharagszunk Kispista Jóskával a homokozóba, jó fejbe verjük egymást a lapáttal, meg szemébe szórjuk a homokot, mert mi ezt csináljuk, keresztények. De a mennyei atya ott van, és hagyja, hogy vagy rendezzük el egymás között,
Ha látja, hogy nem tudtuk elrendezni, akkor egyszerűen mit csinál a szülő? Bele fog avatkozni. És azt mondja, gyerekek, álljatok meg egy pillanatra, nézzük, mi történt. Szeressétek egymást. És a gyerek mit csinál? Tovább játszik utána. Na, ugyanígy vannak a keresztények is. És megfigyeltem már, hogy megharagszunk valakire, és feljön a szeretet, ugye, mert a Szent Szellem egyszerűen rávilágít, hogy szeresd, mert én is szeretem, és újra elkezdett tudni őt szeretni. És eltörlődik az, ami a haragot okozta. Már nem fontos. Igen, ezért van az, hogy hirtelen megbánás, tehát egy pár napra rá, hogyha mondjuk tovább tart, hogy egy megbánás jön az emberbe, vagy egy ilyen vágyakozás, hogy de jó lenne újra fölvenni az illetővel kapcsolatot. Tehát egy igazi újjászületett hívő, aki tényleg a szellemébe megkapta Isten szeretetét, ez nagyon fontos, mert a Szent Szellem kitöltetett a szívünkbe, és a szeretet kitöltetett ő általa a szívünkbe, és tényleg így van, hogy egy hívő nem tud igazából hosszú ideig haragudni. Tehát most mondhatná valaki, hogy na jó, hát a világiak is megbánják, amikor tettek valamit. Igen, de nekik nincs ott a Szent Szellem, és ez teljesen más. Hát azért nézd meg, a világi emberek, én azért emlékszem a világi életemben, azért ha én megharagudtam valakire, akkor azért a kettősség az ott volt. Én nem felejtettem el. Azt mondjuk, a világi ember az azt mondja, hogy megbocsájtok, de felejteni soha nem tud. Addig, amíg a keresztény ember azt mondja, hogy megbocsájtok, és többé nem emlékezem meg róla. Igen. Tehát eleve eltöröltem a bűnt. Nem fogok újra haragudni? Dehogy nem. Újra el fogom követni? Igen. Vannak dolgok, amiket már nem követek el. Ahogy növekszem és ahogy idősödöm, már nem lesz fontos a számomra az, mert tudod, na, én befejezem a dolgot, tehát hirtelen olyan sok mindent akarok mondani. Igen. Tehát az a lényeg, hogy azt kell megérteni, hogy igenis újra és újra el fogom követni addig, amíg abba a dologba fel nem növekszem. Így van. Amíg fel nem növekszem benne. Amikor tényleg... már felnövekedtem, nem fogom csinálni. Aha, itt van egy nagyon lényeges pont, amit nagyon szeretnék kiemelni, hogy úgymond tanítói tartalma is legyen a beszélgetésnek, mert a tesók mindig azt keresik, hogy gyakorlatba hogy lehet átültetni, hogy tényleg az van, gyerekek, hogy ne a bűnre fókuszáljunk, hanem az Isten szellemére. Nagyon, a Marika megmondott itt még az elején is az adásban, hogy én nem a bűnre figyelek, és nem akarok beszélni róla. Miért? Mert az ige, a Galata levélben is azt mondja, hogy a szellemre figyelj, valahogy úgy van, hogy szellembe járjatok, és a testnek a kívánságát nem fogjátok véghez vinni. Tehát nem azt mondja, hogy gyerünk és szállj szembe a bűnnel, a sötétséggel, és kényszerítsd a ringbe, és küzdjetek. Hát nem fog menni, mert legyőz. Hanem te a fénnyel törődjél, a világossággal, és az fogja legyőzni a sötétséget. Tehát én nem azzal küzdök, hogy Úristen, megpróbálok akaraterővel győzni a kívánság fölött, a dohányzás fölött, a haragom fölött, a rossz, ideges vérmérsékletem fölött, hanem én a fénnyel törődök, és minél jobban Jézussal foglalkozok, egyszerűen ezek a dolgok leoldódnak benne. Igen. Egy egyszerű példával próbálom elmagyarázni ezt, hogy mit jelent az, hogy én már nem akarok a bűnnel foglalkozni. Ja. Akkor például azok az emberek abba hagyták a cigarettázást, azok most érteni fogják, hogy én miről beszélek. Valamikor régen, nagyon régen, még én is dohányoztam, volt ennek már 25-30 éve. Dohányoztam, és addig, ameddig dohányoztam, én semmit nem vettem észre. Mit? Nem vettem észre, hogy az büdös, nem vettem észre azt, hogy tönkreteszi a tüdőmet, nem is akartam vele foglalkozni. Tehát magával a dohányzásnak a káros oldala engem nem is érdekelt. Nem érdekelt, hogy az óra alá füstölöm valakinek a cigarettát, nem érdekelt az, hogy én hol szívom, szívtam bárhol. Ma már, hogy nem dohányzom, ma már olyan másképp látom. Büdösnek tartom, tudom, hogy károsít, egész másképp ítélem meg. Tehát ma már ezen az oldalon vagyok. A bűnnel ugyanígy vagyunk. Addig, ameddig a bűn oldalán állunk, addig nem tudjuk a bűnt bűnnek nevezni, és nem tudjuk megítélni. Ellenben most már, ugye, hogy a szeretet oldalán állok, nyilván én már például ugye a cigarettáról beszélni, mert miért beszéljek róla? Az én életemben már nem fontos. De ugyanígy van a bűn is, hogy az én számomra már nem fontos. Nekem már nem fontos az, hogy én haragudjak, nem fontos, hogy paráználkodjak, nem fontos, hogy valakitől ellopjak valamit, nem fontos az, hogy megverjek valakit, vagy gonoszkodjak valakivel.
Nekem ez már nem fontos. És mondd el, hogy nem azért, mert ezt mondták neked, hogy ez nem szabad, hogy fontos legyen, nem szabad ezt tenned, hanem egyszerűen ez kialakult, megszületett benned. A szeretet. Egyszerűen a szeretet kiölte belőlem, hogy én ezeket a dolgokat megtegyem. Halleluja. És nem tudom megtenni, mert én már a szeretet oldaláról látom. Tehát minél jobban a belső embert erősítem, a szeretetet, aki vagyok, mert igazából a szeretettől születünk. Azt fog formálni. Azt fog formálni, belülről kifele. Halleluja. Igen. És egyébként van itt még egy nagyon fontos dolog, ez nagyon a szívemen van, hogy a kegyelem üzenetét támadják azzal, hogy mivel túl sokat beszélünk arról, hogy Isten megbocsátott és minden, és hogy ez ugye engedély a bűnre, és hát minél többet erről beszélünk, annál többet fognak a tesók vétkezni. Én szeretném ezt így kiigazítani, sőt, sajnos kegyelem tanítótól is hallottam már ezt, egyiktől legalábbis, nem mondom a nevét, hogy hát az, hogy Isten megbocsátott, ez még simán felszabadíthatja az embert arra, hogy kimegy a börtönből mondjuk, és gyilkol és vétkezik, de itt egy nagyon fontos dolgot szeretnék elmondani, amit a gyülekezetben is elmondtam, hogy amikor Jézus megbocsátott annak az asszonynak, aki ugye az olajat kente Jézusra, és a hajával megdörzsölte, letörölte, könnyeivel áztatta Jézus lábait, Jézus azt mondta, hogy ez az asszony jobban szeret, mert több bűne bocsáttatott meg. Tehát Jézus nem azt mondta, hogy a megbocsátás több bűnre adott engedélyt, hanem minél jobban az ember megismeri, hogy mennyire, de mennyire megvan a bűnöm bocsátva, annál inkább tiszta életet fogok élni. Mert ha én rájövök, hogy Isten engem szeret, ez a szeretet nem arra késztet, hogy én megöljek valakit, érted? Vagy kimegyek a gyülekezetből, és akkor elmegyek egy csajjal, lefekszek és paráználkodok, hanem ez a szeretet annyira kitisztítja a bensőmet, hogy egyszerűen leoldja. Nagyon, nagyon fontos, én komolyan múltkor például dolgoztam az áruházban, ugye a munkahelyemen, és egyszerűen egy olyan gondolat jött föl bennem, Isten így szólt hozzám, és azt mondta az atya, hogy fiam, az én szeretetem, az én megbocsátásom, az nem emberi megbocsátás. Az én megbocsátásom az egy természet fölötti hatalom. Lehet, hogy az emberi megbocsátás engedélyt ad a bűnre, mert ha valakinek egy ember megbocsát, az lehet, hogy úgy gondolja, hogy hát akkor tovább vétkezek. De mikor Isten bocsát meg neked, és te azt tudod, és átéled a szíved mélyén, az egyszerűen valóban megszabadít a bűntől. Ez egy természet fölötti megbocsátás. És egy igét szeretnék még hozzá mondani, nem leszek hosszú. 2 Péter 1:10-ben, azt mondja az ige, vagy a 9-ben, akikben ezek nincsenek meg, az vak, rövidlátó, és elfeledkezett arról, hogy a régi bűneiből megtisztult. És ha előtte végigolvassuk a fejezetet, akkor ott Péter arról beszél, hogy szeretetbejárás, Isten kegyességébe, Isten félelembe járni, testvéri szeretetben, és azt mondja utána, hogy akiben ez nincs meg, tehát miről beszélünk? Szent életről. És azt mondja utána Péter, hogy akiben ez nincs meg, az azért van, mert vak, rövidlátó, és most figyeljetek, elfeledkezett a régi bűneiből való megtisztulásáról. Tehát miért követhet el egy hívő bűnt? Mert nem arra néz, hogy hé, én ettől már szabad vagyok. Én ettől már tiszta vagyok. Én már megváltást kaptam ettől. Ugyanis ha a hívő erre néz, akkor ennek a gyümölcse szentség lesz és Istenfélelem. Hát ez nagyon a szívemen volt. Igen. Amikor aki érti a kegyelemnek a lényegét, a megváltásnak a lényegét, mert mi nem másról beszélünk, a megváltásról beszélünk. Igen. És mikor mi megértjük ennek a megváltásnak a lényegét, akkor nem is jut olyan eszünkbe, hogy én bűnre akarok menni. Nekem az jut az eszembe, hogy hogyan ismerhetném meg jobban, még jobban az én vőlegényemet. És nem kell engem bűnre csábítani, azért, mert kegyelemről beszélek. A kegyelem, a megváltás az azt jelenti, hogy szabad vagyok. Tehát, ha én szabad vagyok, és én újra be akarok menni a bűnbe, mert azt mondja, hogy a bűnre csábítjuk az embereket. Ha én a bűnre csábítanám az embereket, akkor én nem szabadságot kínálnák fel nekik, ahogy Jézus kínálja fel. Mert én azt kínálom fel, amit az Úr Jézus adott. Szabad. Persze. A bűn nem szabaddá tesz, a bűn megkötöz. Miért? Abszolút. Mert jön a vádló, jön a sátán, és abban a pillanatban elkezd vádolni, elkezd gyötörni. Miről beszélünk? Hát nem ki akar belőle inkább törni. El fogja véteni, igen. Elvéti, természetesen. Mindenki elvéti. Nincs egyetlen keresztény se, aki ne véteni el. Akkor üres lesz a menny. Hogyha mi nem mehetnénk be azért, mert valamit elkövetünk, mivel Isten nem osztályoz. Isten előtt nincs kisbűn, nincs nagybűn. Ezt mindenki nagyon jól tudja.
De onnantól kezdve rögtön azzal jönnek, hogy azért, mert itt kegyelmet. A kegyelem azt jelenti, hogy szabadság. De nem szabadság a bűnre. Persze. Nem szabadság a attól lopásra. való szabadság. Tessék? A bűntől való szabadság. Ja. Igen. Pontosan. Felszabadultam a szeretetre. Persze, a szeretetbe járok királyi életem van, ha bűnben élek, csak egy rabszolga leszek. Szabad vagyok, és én szabad is akarok maradni. Amen. És engem semmilyen törvénnyel nem fognak tudni meggyötörni, megkínozni, mert én a szeretet szabadságának a törvényébe élek. Így van, És én igyekszem, mert persze, hogy kell, törekedni kell erre, mert hogyan törekedhetek rá? Úgy, hogy keresem az igazságot, keresem az Úr Jézust, magát Jézust keresem, és ő engem fel fog alól szabadítani, és így tudom rendezni a dolgokat. Így vagyok rá képes, hogy én ezeket elrendezzem. Hogy ő, nem én nem tudom megtenni. Én nekem törekednem kell, hinnem kell, hogy ha én oda megyek elé, akkor ő segíteni fog nekem. De én még ezt a hitet is ajándékba kaptam tőle. Amen. A szeretetet ajándékba, mindent ajándékba kaptunk tőle. Igen, és ez szabadít fel, ettől leszek boldog. Igen. Én az imát nagyon fontosnak tartom, akik esetleg nagyon nagy kísértésben vannak, és tényleg akármivel kapcsolatban a cigaretta, vagy ilyen paráznak, egyéb dolgok felől, hogy imádkozzanak, mert Jézus is imádkozott a kísértésben, és akkor tud igazán a Szent Szellem kiáradni, mert akkor kerülök úgy szellembe. Egy keresztény testvérünk volt az élő példa. Ő nagyon szerette az alkoholt. Észre sem vette azt, hogy amíg ő rendszeresen ivott, mert szeretném letisztázni, mit jelent az, hogy alkoholista. Az alkoholista az azt jelenti, hogy rendszeres ivó. Nyilván ezen belül aztán vannak fokozatok, vannak az idült alkoholisták, amikor már inkább nem is tudja, hogy mit csinál, már az alkohol annyira legyőzte. De ha a Jóska bácsi minden reggel megissza a kis kupica pálinkáját, az alkoholista. Az azt jelenti, mert rendszeresen iszik. De ez még nem jelenti azt, hogy azon a fokozaton van, ahol már az idült alkoholistákról beszélünk. Amikor már ugye elveszi a józan ítélő képességét. De szépen fogalmaztam. Az a fontos, hogy nem veszik észre, nem tud emberek, amíg benne élnek a bűnben, hogy az nem jó. Tehát, ha ő rendszeresen iszik, és ez a keresztény testvérünk nem is vette észre, amíg azon az oldalon volt. Amíg azon az oldalon volt, hogy ő csak akár naponta egy üveg sört megivott, akár egy héten kétszer lerészegedett tőle, mert lehet, hogy nem kellett neki sok. És az történt, hogy ő nem is gondolt arra, hogy ő ettől meg akar szabadulni. Ő azt mondta, hogy ő ezt álmában nem gondolta volna, tehát ő ezzel nem is foglalkozott. Imádkoztunk érte, és egyszerűen az ima hatása, és nem azért imádkoztunk, hogy szokjon le az alkoholról, nem is tulajdonítottunk annak gyakorlatilag jelentőséget, hanem egyszerűen csak imádkoztunk ezért az emberért. Imádkoztunk, hogy az Úr áldása szálljon rá. És mivel az Úr áldása rászállt, kisöpörte belőle az alkohol iránti vágyat. Halleluja. És átkerült erre az oldalra, ahol már nem iszik. De azt mondta, hogy ő soha nem gondolta volna azt, hogy ennyire ocsmányság egy ilyen szemmel látni azt, hogyha valaki alkoholista. És azt mondja, hogy higgyem el, ő neki eszébe nem volt, hogy ő leszokjon róla. Hívő keresztényről van szó. És nem is fiatal keresztényről van szó, aki 24 éve már az Úrban van. Igen. És nem érezte annak, hogy az egy bűn, és arról le kell szokni. Mert megkötözésben volt vele. És amikor elkezdte a világosságot látni, és azt látom rajta, hogy egyre jobban világosodnak meg dolgok előtte. Ő abba volt megkötözve, nem ítélhetjük meg. Szeretnünk kell. Nem ítélem meg, mert ő az alkohol bűnében élt benne. És most gondoljátok el, hogy hányszor rávárták a 24 év alatt az ajtót, hogy te egy alkoholista vagy ez vagy az, vagy meg szabadító szolgálat, meg mit tudom én, mind viszik keresztül az embereket. Hagyjuk már meg az Úrnak. Amikor az Atya érint valakit, akkor ő tudja, hogy most érkezett el annak az ideje, leszokjon az alkoholról, hogy ő abba hagyja a cigarettát, abba hagyja a paráznaságot, abba hagyja ezt, abba hagyja azt. Igen, mert nem mi tesszük. Igen, mondtam a gyülekezetbe is, hogy hétvégén, hogy testvérek, ugye, hogy tudjátok, a Gyöngyös orosz gyülekezet, egy ilyen roma gyülekezet, és a romák közt elég sok minden előfordul, és mondtam nekik, hogy ha én észrevennék közületek bárkit, hogy tényleg olyan bűnben él, vagy valami, ami már tényleg a gyülinek a hatására lenne, tehát egy kicsit olyan erkölcstelen állapotok uralkodnának, akkor
én nem dobnék ki senkit a gyűliből, mert nem az a cél, hanem mindenképpen, de nem is adunk engedélyt. Ezt most meg is fogadtuk a gyülekezetből, hogy nem toleráljuk a bűnt, mert szeretjük a bűnöst, még a hívő bűnösöket is, de nem toleráljuk a bűnt. Le fogunk térdelni, ha kell, együtt sírunk, átöleljük egymást, Amen. És a testvért a menny felé kell emelni. A testvért föl kell az Úr elé emelni, hogy Isten érintse meg, és ő fogja elvenni tőle. De itt van az irgalmas szamaritánus feladatunk, hát, hogy ha én oda megyek egy emberhez, és én folyton folyvást a fejéhez vágom neki a toll, több-utóbb annyira meg fogja utálni, hogy vagy rám megharagszik, és nekem jön, vagy egyszerűen elmegy onnan. Tehát, ha én állandóan az igét vagdosom az emberek fejéhez, akkor én nem Isten szeretete szerint járok el. Ha én állandóan a bűnösséggel nyomorítom a gyülekezetet, akkor a gyülekezet előbb-utóbb megunja. Ne csináld ezt mondják neki otthon. Elmegy a munkahelyére, azt mondják neki, hogy ne csináld azt. Hazajön, szerencsétlen még álmába is más se hall, mint azt, hogy ezt ne csináld, azt ne csináld. És megunja, elmegy a gyülekezetbe, hogy na végre talál egy kis megnyugvást, mit hallott, ne csináld ezt, ne csináld azt, ilyen vagy, olyan vagy. Mit kell tenni? Mert tenni kell, mert segíteni kell a testvérekkel, és nem az, hogy elnézem. Persze. Na itt jön be az, hogy nem adunk engedélyt, igen. Nem adunk engedélyt rá, hanem mit fogok cselekedni. Nem is ítéljük. Oda megyek hozzá, és szelídséggel, szeretettel, minden bűnvádlás nélkül. Éppen tegnap beszélgettem egy testvérnővel, arról beszélgettem, hogy nem is vette észre azt, hogy ő mennyire megalázta az ő társát. De ezt én nem mondtam neki, hogy te megaláztad, hanem én egyszerűen rávezettem őt arra, és ő maga mondta, hogy én akkor megaláztam őt. És mondtam neki, hogy te így látod? Azt mondta, hogy igen. Mondom, akkor most mondom, hogy igen. És szeliden, szeretettel rávezettem, és elmondtam, és nem úgy, hogy figyelj, mit csináltál te a férjeddel? Mit csináltál te társaddal? Ez nem kell. Isten nem így szól hozzánk. Robi, engem még soha az Úr nem dorgált meg. Abszolút. Soha. Én mindig úgy vettem észre, ha én is, hogy ha az Úr úgy mondjuk, hogy az Úr szólt, vagy most nem mondatokat, hanem hogy egyszerűen felismertette vele, mintha leleplezte volna az Úristen. És tényleg így van, ez Jézusnak a jelleme. Nem kell messzire menni, most mondjuk egy kicsit elvontan mondjuk a halálközeli élmények, akik átélték Jézussal való találkozást, mind arról számoltak be, hogy Jézus levetítette az életüket, és hogy elszégyelték magukat, de ettől a lénytől nem kaptak semmilyen ítéletet, hanem egyszerűen csak meggyőződtek arról, hogy Uram, ez így nem volt jó. Tehát ez a szeretet, az a fény, ami kijött Jézusból, ez egyszerűen megmutatta nekik. És ez győzte meg őket. Hát a szeretet hol dolgál? Halleluja. Hát az Isten meghasonlulna önmagával, mikor azt mondja nekem a korintuszi levélbe, a Pál apostol, ugye a 13-nál, hogy a szeretet nem rója fel a gonoszt. Isten felrója nekem a gonoszt. Akkor milyen szeretetről beszélünk, ha tőlem elvárja, hogy én ne rójam fel. Jó. Tehát Isten nem ítél meg bennünket. Igen, azt hogy várnál Isten, amit nekem még mindig olyan szeretettel szólt, volt hatalom a hangjába, és tudtam, hogy az Atya szólt, de ő nem leuralóan szólt nekem, és engem nem megítélt ő, úgy, ahogy mondta nekem valaki, Milap, hogy engem az Isten ítélt meg, nem, hanem te ítéltél meg engem, te kárhoztattál engem. Aki engem kárhoztat, az nem az Úrtól van. És ha én kárhoztatok valakit, az nem az Úrtól van. Igen, nagy különbség. A kárhoztatás az mindig a sátántól van. Nagy különbség, hogy megítélünk a bűnbe valakit, vagy meggyőzzük az illetőt arról. Tehát ez más. Ha valaki alkalmatlan arra, hogy ő szeretetben megigazítsa a testvérét. Mert tudod, kivehetjük mi azt az igéből úgy is, hogy ha nem hallgat rád, vigyél oda mellé még 2 embert, és akkor majd győzd meg. Nem, hanem azt mondja, szeretettel mondja, hogyha nem hallgat rád. Hát irgalomnak és könyörületnek kell lenni bennünk a bűnös emberek felé. A bűnét gyűlöljük, mert a szeretet bennünk van, de magát az embert ki kell emelnünk onnan, és a szeretetbe. Nem mindegy, hogy én hogyan szedem ki, milyen szavakkal szedem ki az igét a Bibliából. Igen, úgy kell fölfogni, mint a fogságban lenne. Hát nem fogok valakit megítélni csak azért, mert mondjuk a egérfogóba beletette az ujját, és az egérfogó összecsapta, és ott van rajta, és azt mondom neki, hogy na nézd már, milyen bűnös, beletetted a kezedet. Nem, hát attól nem szabadul meg. Ki kell segíteni. Így van. Tehát az a lényeg, hogyha újjászülettünk, akkor szentek vagyunk, fedhetetlenek, tiszták vagyunk, a testünkkel pedig majd foglalkozni fogunk, ahogy a szellemben egyre nagyobb megértésünk lesz. Mi már
a szeretet oldaláról fogunk ítélni, és a szeretet oldaláról fogunk látni. A megítélés nem azt jelenti, hogy kárhoztatok, hanem a megítélem, az ítélet az azt jelenti, hogy rávilágítok, hogy igen, ez bűn, ez nekem nem kell. Hát így van. És egyébként meg bátornak kell lenni nyíltan, mert nálam is van, hogy jönnek tesók, és azt mondják, hogy pásztor, akkor most mondd ki nyíltan, hogy ez bűn, vagy nem. Elmondom neki mindig, hogy igen, ez az. De aztán hozzáteszem, hogy a módszer, hogy jössz ki ebből, ez egy másik tészta. Ja. A gyereknek megmagyarázzuk. Elmagyarázzuk azt, hogy kisfiam, ne nyúlj ahhoz a kályhához, mert meg fogja égetni a kezedet. De a gyerek nem tudja, hogy mi az, hogy megégeti. Fogalma nincs róla, mert nem tapasztalta meg. Hát ezért megyünk át ilyen nehézségeken, mert megtapasztalásra van szükségünk ahhoz, hogy felismerjük. Igen, meg hát hogy az milyen következményekkel jár. Valakinek kell egy kis megtörés, egy kis bunkó az élettől, ugye, hogy tanuljon, mert annyira kemény a szív, hogy senkire nem hallgat. Hányan nem mentünk át ilyen megpróbáltatásokon, és nem azért, mert Isten vezet át bennünket rajta, hanem azért, mert egyszerűen át kell menni, hogy tapasztalatunk legyen. Utána, amikor a gyerek megégette a kezét, azt tudja, hogy másodszor meggondolja, hogy oda nyúljon-e vagy nem. Hát igen. Tehát átmegyünk a nehézségeken. Nincs olyan, hogy ebbe a világba, mert itt a bűn, nincs olyan, hogy nem fogjuk megégetni magunkat. És ezért ne ítéljünk másokat el, szeressük egymást. Szeretettel lássuk egymást. Jó, haragudjunk, de azt mondja az Úr, hogy ne vétkezzetek. Megharagszunk egymásra, mert az Atya tud nekünk ebbe a világba még nehéz. Ő tisztában van vele. De ő nem az én haragos ember, aki én rám haragszik, ő nem annak az embernek a szemével lát bennünket, vagy engem. Isten nem úgy lát engem, ahogy engem a szomszédom, aki haragszik rám, persze nincs, hál' Istennek, nem haragszik rám, de ő nem a haragos embernek a szemével lát. És ez a haragos ember soha nem fogja tudni befolyásolni Istent arra, hogy engem ő másképp lásson. Nem tud másképp látni, mert Isten szeret. Ő engem nem bűnös emberként lát, hanem emberként. Hát soha nem küldte volna el Jézust, értem, hogyha engem ő bűnösnek látna. Hát igen. A szeretet nem a bűnt látja, és ezért nem szeretek a bűnről beszélni. A szeretettel megítélem a bűnt. Azzal, hogy én az embereket elhívom, megtanítom arra, hogy szeressük egymást. Isten is szeret bennünket, fontosak vagyunk az ő számára, kedvesek vagyunk az ő számára. Halleluja. És ezek a magok elkezdenek majd felnövekedni. Jön a Szent Szellem. A Szent Szellem az, aki örömöt hoz nekünk az életünkbe. A Szent Szellem az, aki elvezet bennünket az igazságra. A Szent Szellem az, aki tanít bennünket. De ő nem gonosz apa, ő nem verekedős apa, hanem szerető apuka. Tanít. Folyamatosan tanít, és tanít, és tanít. És át fogunk menni nehézségeken. Igen, Jézusra kell fókuszálni, és szabaddá lesz mindenki. Pontosan. Tehát most kérdezi valaki, hogy mit tegyek akkor most, azt tegyed testvérem, hogy foglalkozz az Úrral többet, mint a bűneiddel, és egyszerűen amikor kísértés van, már előtte imádkozzál. Kezdj imádkozni, és kezdj hálát adni, hogy szabad vagyok, Uram, köszönöm, hogy szeretsz engem, köszönöm, és tegyél le a szívedből minden keserűséget, törvénykezést, megfelelni való kényszert, a mérce megugrást, hogy Isten majd jobban szeret, ha az evangélium nem a de, ha mégis üzenete, hanem az, hogy Isten megtette, és töltekezz be a szeretettel, ennyi. Bocsáss meg az ellenségem, mert sokszor a keserűség is ezt okozza. Amikor bejön a keserűség, meg a meg nem bocsátás, akkor kezdődik az, hogy a bűnkörbe belekerült az ember. Igen. Halleluja. Nem kell kurkászni magunkba azt, hogy én hol vagyok bűnös, hol követtem el bűnt. Nem kell nekem minden este úgy lefeküdnöm, hogy jaj, most mit is vétettem, hol rontottam el, jaj, mit kell kiigazítani. Állítom neked, hogy fogalmam nem lesz róla, hogy a nap 16 órájában, vagy 18 órájában fönt van az ember, hogy abban az időszakban mennyi bűnt követett el, meg milyen hibákat. Úgy feküdjön le, hogy hálával legyen túlcsordulva a szív, és ugyanúgy fog reggel fölkelni. Ugyanazzal a hálával a szívébe, és ez fogja megváltoztatni. Hogy tudom, hogy szeret az Atya engem, hogy tisztában vagyok vele, és engem ez boldoggá tesz. A boldogság nem visz a bűnbe. A boldogság nem arra fog engem csábítani, hanem arra még jobban áldjam, és még jobban imádjam őt. És akkor eljutok oda, hogy már nem foglalkozom azzal, hogy mi a bűn. Mert nem érdekel, mert nem akarok benne élni. Nem akarok dohányozni, nem akarok paráználkodni, nem akarok alkoholt inni. Én az Atyámat akarom, vele akarok lenni. Őt akarom imádni, a vőlegényemet akarom. Őt akarom, egyedül őt akarom. És ez engem meg fog változtatni. Amen. Észre se veszem.
És nem kellett görcsölnöm. Ha elesek, jön az Atya, felemel, és újra imádom őt, és újra szeretem őt. Így van. Ez fog megváltoztatni. Halleluja. És akkor egyszer csak eljön a nap, amikor el kell mennünk innen. Elmegyünk ebből a világból, és ott fogunk lenni a vőlegényünkkel. És akkor se husánggal fog bennünket várni a mennyei trónon. És nem lesz csábításunk a bűnre. Hát igen. Uram, jaj, látom, mennyire szeretsz. Tudod mit? Megyek át a Marikához, azt jót vitatkozunk. Igen, ott már csodálatos lesz minden. És az Atya tudja, hogy harcaink vannak, és lesznek is harcaink. És ezeket a harcokat ő vele fogjuk megvívni. A szeretetben fogjuk megvívni. Én nem tudok szeretni, de ő igen. És amikor ezt felismerem, túlcsordul bennem a vágy, az imádat felé, és még jobban keresem, még jobban kutatom. És akkor azt veszem észre, hogy elhagyjuk ezeket az értelmetlen vitákat, a keresztényekkel az örökös acsarkodásokat, a kiskovászokat ki tudjuk dobálni már, mert egyszerűen szeretni akarom. Én akarom szeretni. Én ezt a Robit szeretni akarom. Mit érdekel engem, hogy ő mit tanít? Majd az Úr megigazítja őt. Csak szeressem, és bizonyítsam be neki, hogy én tudom őt szeretni, nem? Vagy te, Robi, ugyanezt elmondhatod. Hogy én nem akarom tudni azt, hogy a Mária hogy éli az életét. Uram, szeretjük őt, és tudom, hogy te is szereted őt, a hibáival együtt. Igen, az érdekes, hogy egymás felé a kereszténység nehezen gyakorolja, de a világiak felé olyan könnyen oda megyünk az utcán, hogy a barát az buddhista. Nem baj, Isten szeret, gyere, Jézus szeret, de ha már bejött a gyülibe és keresztény lett, akkor aztán, ha nem követed a mi egyházunkat, vagy a mi tanításunkat. Megfordult a dolog rögtön. Igen. De ebből is kihoz. Érted? Tehát ebből is kihoz bennünket az Úr, mert felismerteti velünk. Én emlékszem, én most már 18 éve, hogy szolgálok az Úrnak, és én emlékszem rá, hogy mi mindent csináltam 18 évvel ezelőtt. Ugyanazt, amit én most látok más embereken. Mert másokat most már felismerem. Mert én már nem csinálom. Mert amíg csináltam, addig nekem természetes volt, hogy más is azt csinálja. De én ma már más kukkerral, más szemmel látom. A szeretet szemével látok már dolgokat. Ó, Istenem, mit csináltam én ezekkel a drága emberekkel? Mit mondtam én nekik? Ó, ugyanezt, amit ezek csinálnak. És már másképp ítélem meg, mert felnőttem benne. Persze, növekszünk. Igen. Hát köszönjük az Úrnak, hogy ez az adás így megszületett, és hisszük, hogy nagyon-nagyon sokat segített és építette az embereket. Na, hát jó kívánságot kívánunk mindenkinek, hogy a szentségbe úgy tudjanak előre menni, hogy nem görcsölnek, nem izzadnak, hanem Jézusra fókuszálnak és fogják mindkét kezét. Ámen. Így legyen. Isten áldjon benneteket. Isten áldjon benneteket. Szia.